Lámpa van rajta, igen. Oda nézzél a lámpába. Ide. Igen. Be van kapcsolva. Igen. Ott. Igen, az a káposzta. Ízlik neked? Ez nagyon jó, majd veszünk savanyú káposztát is, akkor ízleni. Haj, vigyázz! Óvatosan. Jó, az pont káposzta ment oda rá a kezeden, és csak... Be van kapcsolva. Igen. Igen. Bekapcsolta Be ez. van kapcsolva. Gombot. Én nem tudom, Edith tudja bekapcsolni.